Érdemes beszélni arról, hogy mi a jó kérdés, és mi a fölösleges kérdés. A fölösleges kérdésnek azt tartom, hogy milyen a marketinged, a jó kérdésnek azt tartom, hogy milyen problémára keresünk mi megoldást. És mi innen is kezdjük az együttműködést mindig. Bennünket elsősorban az érdekel, hogy mi a motivációja az adott vállalatnak, akár mikrovállalkozásnak, akár nagyvállalatnak, amiért ő úgy gondolja, hogy marketinggel, kommunikációval, vagy ezek együttesével foglalkoznia kell. Mert nagyon sokszor fordul az elő, hogy a partner megérkezik, és konkrét tervet mond, hogy neki mire lenne szüksége, és nagyon sokszor kiderül, hogy igazából nem is arra van szüksége. Tehát mi azzal kezdjük, hogy megértjük az alapvető problémát, az alapvető célokat, az alapvető kihívásokat és az alapvető helyzetet. Ezekhez minden háttérinformációt igyekszünk megkapni, megszerezni beszélgetéssel, workshoppal, kutatással, és utána hozunk egy kezdeti javaslatot, ami egy stratégiai vázlat arra vonatkozóan, hogy azt a problémát annak a célnak az érdekében, amit ő megfogalmazott, és amit közösen kititráltunk a beszélgetéseink során, arra mi milyen megoldási javaslatot látunk, és ezt hogyan látjuk megvalósíthatónak úgy, hogy ez mérhető legyen, és ne csak a puszta szavak és a papír szintjén maradjon meg.